Azt az M4-et szépen kezeledbe. Figyelj, ketten kinézünk. Dupla ki. Várok. De hallod, fölrugom ezt a gyereket, vágod, direkt nem megyek ki, hogy mondom, nem ott, nem. Oh, tesó. Tesó, mi van itt? Híres lettem az Isten terv. Miképp? Szóval voltam Gonit, remélem. Láttak. Smokolok többet Gonit. Ugye az itt lehetnek. Hát most nem itt volt, meg, hanem a másik oldal. Vakuljatok. Interesting! Csumor. No, de egyedül voltam, geci. Azt hittem. Ja, de te f***. Ki ez? Hány éve? How old are you, kid? One tap. One wiper ready. One tap. Oh! Nem merül. Ezt láttad te? Oh! Hol? Kicsen? Az hogy nem, haló. Hogy nem, tesó. Pici körbe lőttem a gyereket. Én adtam 92-t az egyikbe, én egyet. Egy hit az a kutya. Ó, de rossz vagyok, tesó, de rossz vagyok. Nem örül? Nem fog. Verő. Kaptam. Kokker volt. Egy fönt. Verő. Nem erő. A kurva anyád. Itt között. Oh. De só, Kevin, még be vagy. Miért nem vépézek amúgy, nem is Szóval ezt értem. vissza is klip. Gyertek már, geci, hát. Bebugolt az egér. Nem tudom, hol vagyok, megyek, jövök. Megöltem valakit, ja téged, vagy nem? Igen, valaki mást is, csak... Lent. Na, oda, itt nem tudod plantelni, menj oda be. Oda, geci, mit csinálsz? Meghaltam. Stairs, van stairs. Два. Azt meg lelőtt. Mozgatja. Hopp. Clutch your kick! Inhuman reaction. Shift. Don't pick. Wait. Mit várunk egy kicsit? Unexpected-be? Csak ne random nézd, Matyi, mert jöhetnek. Hátba. It's so good. Letérdeltem. Éppen szoptam a gyerek hát meg ölnek. Letérdelt a hullám, érted? Mit várunk egy kicsit? Unexpected-be? Balra.
Ott volt, de... Tudom, itt mindenhol lesznek már. Itt van, mögöttem! Te hallod, rohagy? Fuck. Azt a Szeretem a is min I love you. What? Szeretem a Szeretem of azt. Yes? De ez az arbusz gyerek is mit csinál? ez is Tes... Azt most... Oh! Klippelem. Azt mikor... a városban. Nem erő. Jó, grán. Már fekvőzünk be szállítsák. Lekésem rangot. Mégsem. Ne, Kevin! Teleport. Jöjjetek, flashelek, Kevin. Tessék! Jaj, a smoke van meg. Azt. Flashelek, tesó. Vigyázz. Jaj, a smoke, az meg. Ne, Kevin! Szívesen, na. Meg a flash-em volt. Hát csak mondom, amúgy csak mondom. Say Koni smoke-ot. Egy sor. De azt én akartam. Ilyetre. Kevin, ezt láttad? Jó smoke volt szerintem. De... A anyádat guggolsz. Hogy guggoljál le, mikor a kutya? Híres lettem. Az kezdő. Terhes lettem. Jaj, van. Lebasztatok már főtejek. Nem bírom el. Hogy lett ilyen hülye van? Azt mondja, terhes lettem. Azt mutatja. Egy under, egy mid. Ja. De nem így bassz meg, mit tartasz rám, bán? A jóisten áldjon meg! Földobta. De hogy van az, hogy te mindig ott vagy, ahol nincs ellenfél? Földobta a molotovot a tetőre, tessék. Azért, mert azt át akartam, hogy át lehet-e itt dobni. Hát De lehet. mi meg? Alszik, Pali, hozzak ágyat, Geci! Hol a rákomba kóvályogsz, Geci? Molizgatja a tetőt, hát ott jönnek, átmásznak. Palaszd be az utcát. De itt is. Hol ott, Hol? tesó, gyerek? Hol? Hallod, itt toporzék volt valaki, bazdeg az előtt. Toporzék Gyerek, volt. bér van, és egy ember ér, és az is átbér van. Palász. Hát elő. Főleg, hogy a random gyerek megmondja és F2-t nyom, szóval nem nyomok semmit. Nyomjál fegyet. Bár meg kibasz. Végre! Így nem kapok XP-t. Ez is semmi. Ez olyan, mintha nem történt volna meg. Terhes lettem.